Szasztok gyerekek, mi a fasz van? Arról a életbe. Átállás előtti este. Körülbelül olyan önlájtos 22 óra 5 perc pontosan. Iszonyat beleélős, te hallod. Még ez is a szemembe világít, meg minden bajom van. Na de, ezt figyeljétek, ilyet még nem láttatok. Ezt nézd meg, ez az utolsó erősítő, amit csinálok. Átadás előtti este. Itt figyel. Mondjuk készen van már egy ideje. Csak szétszedtem kipucolni. Közben iszonyat mód mocskos kemény zenét hallgatok a fülesen. Ami wireless köcsög. Aztán kiderült, hogy itt az elején, ja, meg még ugye fel akartam rakni ezeket a potigombokat, amiket úgy fabrikáltam kézzel. Ez már fönn van, működik. Baszott durva. Plexiből, a fenéket plexibőlek számból van. És olyan rohadt nehéz, hogyha megpörgetem, akkor teljesen végig nyomja a potit. Tehát viszi magától. De átlátni rajta, teszem hozzá. 4 baszott csavar fogja. Össze. Na de már most. Ugye ezek nem voltak rajta, eddig így nézett ki. Még le sincs vágva. De iszonyat brutális volt már így is. Csak hát ugye kell rá. Ez a kapcsoló, meg ez nem fűzök kommentárt. És csak az egész világ itt kéken. Tehát ez itt mind LED. Ez csak LED. Tehát itt fönt LED. Itt lent LED. Itt középen LED. Meg a másik oldalon is. Mindenhol csak LED. De, ja, meg a hűtőtoronyban is LED. Mindenhol LED. Nem tudom, mi tört rám aznap. Teleraktam LED-del az egészet. Ha valószínűleg rohadt sok volt a LED szalag itthon, vagy én nem tudom. Na de ez, mert ugye az egész a szobát bevilágítja, ezért kell rá ez mutatja, hogy be van kapcsolva. Nem az a sok, ez. Tehát ha ezt megnyomom, mert ugye most nincs bedugva, akkor ez kigyullad. Meg az összes többi 500. Na akkor épp itt ragasztok föl egy másik potit. Ez nem tudom, kész van, így mozgatjuk. Ó, hát ez rajta van már mind a beton. Erről le lehet szedni a szalagot, de nem szedem le most nektek, mert köcsög vagyok. De ilyen a széle a plexinek, beszarás. Matt, világít, mint az állat. A többi része. Rajta a pénztárcám, meg a cím. Itt van még 2 potigomb. Ja, erről még nem beszéltem, hát ez beteg. De ugye miért van még 2, amikor csak egy poti áll ki az elejéből? Na ez érdekes. Kis tervezési hiba. Végül is egy poti az úgy felesleges volt. Tehát hátulról így néz ki. Na most ez hasonlóan néz ki. Na ez azért van, mert ugye egy poti nem kellett, ezért a lukjába belevágtam egy 20 eurócentest. Beleragasztottam. De én állat vagyok. Szóval ilyen beteg dolgokat művelek én itt itthon. Kicsit elmondom, miből áll az erősítő. Van egy akkora trafó, hogy leszakítja a ház tetejét. Utána a trafóból ezen a gyönyörű szép vezeték kötegen belemegy ebbe házi gyártású, fóliából kivágott, iszonyatosan maratott nyáklap, 2 kondenzátorral és egy diódahiddal. Beteges. De akkora, hogy hihetetlen. Valami 4-szeres túlméretes, vagy én nem tudom, ezek meg mit 20 000, 10 000 mikrósok? Fene tudja, hogy megnézem. Nem látom, esküdj. 10 000 mikró per oldal. Ez a szerencsétlen kondenzátor. Na már most innen kijön ugye plusz-minusz jel, megy tovább a végfokokhoz. Nagyon beteg végfokok. 3 darab. Az egyik kicsit kisebb a kondenzátor, ne zavarjon senkit. Ugyanakkorák. És akkor miért van benne 2 darab adapter? 1, 2. Nagyon hülyén néznek ki benne, de kell 2. 1. Ez hajtja az összes ledet, meg a ventilátort, amit kiszedtem. Mert kipucolom. Na most ez az összes ledet, ezt is itt elől, ezt a kis szart, meg a ventilátort. Na most ez 15 voltos. Ez hajtja ezt itt. Ez az előerősítő itt a kábelköteg alatt. Ja, mindent bevontam ezzel a retekkel, mert annyi volt. Kész, többet nem is lehet már rárakni szinte. Ja, és akkor van a nagy alumínium profil hűtőtorony tele leddel.
És nem tudom ez hogy fog beválni, de valószínűleg valahogy befog. Ja, mindenhol rajta, vigyázat, magas feszültség, igaz, hogy itt csak 40 volt van, de ha összeadod, az már 70. Húj, kemény. És itt a hátul van iszonyatos hátlap, semmi nem látszik rajta. Van itt egy tömbszelence, acél, meg kurva jó, mert szeretjük az acélt. És természetesen egy magas feszültségű matrica, mert hát az kell, mert ugye itt megfogok valamit, megberázza a kezemet. Mert az acél tömbszelence az csak a földdel van összekötve, ami komplet ház, alja tuningem, ezt csak szólok. Hajlított. Ezeket meg én csináltam rá, ezeket a füleket, meg kemény vagyok. És akkor menjünk tovább, meglátjuk, hogy bizony a hátulja tele van csatlakozóval. És P-touch-sal, ezzel a kis szaros írógéppel ezen ráírtam, hogy speakers, másikra woofer, ez a hátsó kettő az, ezek meg két oldal. Input, akkorával, hogy meghaltok, érted? Két nagy bemenet. Itt az ominózus pillanatragasztó. Ezzel ragasztom most össze az egészet. Na már most. Továbbiakban körülbelül annyit fogok csak csinálni, hogy fogom magam, rárakom az elejét, ami már rajta van, de belerakom az összes csavart, mert van benne egy 600. Körbe-körbe mindenhol csak csavar. Utána jön az oldala, és a teteje a ventilátorra. A ventilátort ide kell bekötni. Nagyon jók ezek a lecsorok, mert ott bent, ott, két kontakt, ott figyel, előre legyártva a ventilátornak. Ami egy Cooler Master, nem látok, de egy Cooler Master. 0,18 amper, hát ez kurva kevés. Na jó, de hát pörög, most mit csinálják meg? A ledek ugye szikkázzák előle az áramot, alig forog, de hát most éppen, hogy csak hűtenie kell valamit. Ezek itt nem tudom, hogy el fognak-e égni, valószínűleg nem, azért ledek bírják a hőtet. Úgyhogy körülbelül ennyi is volt ez a videó. Mi más mondjak még róla? Van hűtőrács, megy a tetejére, gyönyörű, szép lesz. Nem mutatom meg milyen, amikor be van dugva, azt majd a következő videóban. Na csocsi, ennyit akartam csak mondani. Szevasztok!